11. alkalommal rendezték meg a fegyveres biztonsági őrök szakmai csapatversenyét Budapesten, ahol az atomerőmű csapatai is részt vettek. A megmérettetésre az ország 19 csapata nevezett. A versengésben részt vettek a rendőrség, a nukleáris létesítmények és más olyan szervezetek is, ahol fegyveres biztonsági őrség van. A csapatokat a versenyfelkészítő állította össze, képességeink alapján igyekezett úgy kialakítani a csapatokat, hogy minden megmérettetésen előkelő helyen tudjunk majd végezni. A mi csapatunk összetett versenyen a második helyezést érte el, fegyverszét összeszerelésben aranyérmesek lettünk, akadálypályán a második helyet értük el, és elméleti versenyben is második helyezést értünk el. Találkozó nagyszerű alkalmat biztosít arra, hogy a csapatok felmérjék a tudásukat, lássák, hogy milyen fejlődési irányok szükségesek, illetve melyek azok a területek, ahol erősségeik vannak. Az idei évben sikerült a kollégáinknak valamennyi versenyszámban első helyen végezni, és így az összesített helyezéseknél is a dobogó mindhárom fokát a mi csapataink foglalták el. Ez messze túlszárnyalta az előzetes várakozásainkat, és nagyon örömteli dolog volt. Kaptunk egy visszajelzést, hogy jó úton haladunk. Én azt gondolom, hogy a siker egyik kulcsa elbekeresendő mindenképp, hogy a kollégáknak a képzése megfelelő irányt vett, és ennek az eredményeit megmutatkoztak a versenyen. Járai Antal őrségparancsnok helyettes azt mondta, hogy a versenyre másfél hónapot készültek a csapatok, emellett mindenki egyénileg is fejlesztette a fizikai és az elméleti tudását. Komoly döntés volt nálunk, hogy vajon engedjük-e, hogy mindenki jöjjön, vagy egy szűk keresztmetszetet alkalmazzunk, tehát igazán volt csak akiket mi jobbaknak gondolunk, azokat engedjük versenyezni. Hála Istennek azt a döntést hoztuk, hogy aki jelentkezik, az jöhet. Nagyon motiváltak voltak az emberek, ez nagyon leegyszerűsíti a dolgot, tehát hogy egy olyan csapattal kell foglalkozni, aki motivált, az könnyebb alakítani. A verseny kiírásában szereplő feladatokat a szervezők a megmérettetés idejében megváltoztathatják, így teljesen váratlan próbatételek elé állítva a résztvevőket. A versenyre önkéntes alapon lehetett jelentkezni, az atomerőmű 5 férfi és egy női csapattal vett részt a próbatételen. Külön büszkeség számukra, hogy a női gárda 7. helyezést ért el egy olyan mezőnyben, ahol szinte csak férfi vetélytársak voltak.